wake up, well, I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well, I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. And if I haver, yeah, I know I'm gonna be the man who's havering to you. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more to be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door. When I'm working, yes, I know I'm gonna be the man who's working hard for you. And when the money comes in for the work I do, I'll pass almost every penny on to you. When I come home, oh, I know I'm gonna be the man who comes back home to you. And if I broke, well, I know I'm gonna be the man who's growing over you. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be a man who walks 1,000 miles to fall down at your door. Sziasztok, az én Stefan Kovácsev, itt vagyunk a Bolyai műhelyben, most éppen graffitizünk. Mondhatnám, hogy ez nagyon érdekes, mert régebben én is foglalkoztam ilyen dolgokkal, és az én festményem az valahol ott van, egy gitár egy F betűvel, ami nem sokára kész lesz majd. Nagyon tetszik, csak hogy szerintem kicsit túl korán kezdtük, azért mert nem bírtunk, egy ideig nem bírtunk magunkhoz térni, de ahogy kisütött a nap, ahogy jöttek sok emberek, jött a jó hangulat, a beszélgetés, a munka, és ezzel mindenki megtalálta maga helyét. Van, aki szobrászkodni ment, van, aki ide kijött graffitizni, van, aki pedig rajzolni ment. És tényleg ez nagyon jó ötlet, hogy ezt megcsinálták, kellene többször is csinálni, és szerintem a Bolyai iskola egy nagyon jó suli, mert tényleg nagyon-nagyon sok tehetséges gyerek van itten, aki meg tudja mutatni, hogy mit is tud. When I'm lonely, well, I know I'm gonna be the man who's lonely without you. And when I'm dreaming, well, I know I'm gonna dream about the time when I'm with you. When I go out, well, I know I'm gonna be the man who goes along with you. And when I come home, yes, I know I'm gonna be the man who comes back home with you. I'm gonna be the man who's coming home with you. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walks 1,000 miles to fall down at your door. Ja sam Đurđina Samardžić iz Sente sam, inače nalazimo se u jednoj umetničkoj radionici u okviru Bolyai škole. Okupili su se mladi kako bismo pokazali talente u raznim umetničkim tehnikama. Tu imamo vajarstvo, slikarstvo, od tempera, pastela, uglja, olovke i mislim da je ovo lepa prilika koju je Bolyai škola iskoristila kako bismo mogli da učestvujemo u ovoj radionici i kako bismo mogli možda da napredujemo s obzirom da imamo neke predavače koji nam pomažu. Inače, sviđa mi se kako je urađen program i mislim da bi češće trebali ovako nešto da organizujemo.